az lesz a kényelmesebb, hogyha tegeződünk, azt nem tudom, hogy kölcsönösen sikerülni majd, én tegezhetek meg. Azért vagyunk ma itt, hogy megfigyeljük azt a 2 órát, ezt dupla órát, ami most következni fog, és csupa olyan dolgokat fogunk megfigyelni benne, feljegyezni benne, amiről azt gondoljuk, hogy igen, ilyen egy olyan óra, ami nem csak, hogy jól érzitek magatokat, hanem tényleg tanultok is, és mint egy jó közösségként vesztek részt a tanulásban. Fogunk ülni, és a vége előtt valamennyivel szívesen beszélek nektek arról, hogy mi mindent vettünk észre. Addig az óra ugyanolyan, mint a többi másra is volt. Utolsó 10 percet az órán. Szakgimnáziumban 9. évfolyamon 4 osztályt indítunk. Azt lehet mondani, hogy minden évben van egy osztály, érdekes módon, amelyik sokkal nehezebben kezelhető, mint a többi. Oké. Úgyhogy őket választottuk ki. És a 4 év múlva, amikor itt végeztek nálatok, így visszatekintve majd azt mondhatod el, hogy valahogy jó, hogy őket választottuk ki, mert emberi kapcsolataikban, magatartásilag akár még meglepően jó fejlődést írtak le. Mi tenne téged így 4 év múlva büszkévé, elégedetté ővelük kapcsolatban? Hát az, hogy vidáman dolgoznak, és tudnak jól együtt dolgozni a tanárral, és ezáltal tudnak jól együtt haladni. Mert ha eljutunk egy órán oda, hogy a gyereket érdekli, amit tanul, érdekli, amit csinál, és hát azért csak azért jött ide, mert érdekli a vendéglátás, és 11.-12. évfolyamban már nagyon sok szakmai órájuk is van ezeknek a gyerekeknek. Ha a tanár csak irányít, ha szükség van rá, magyaráz, és a gyerek csinálja a dolgát, akkor az azért egy nagyon szép eredmény. És hogyha ebben így elkezdődne ez a változás, te kevesebb panaszt hallanál? Én biztos, hogy kevesebb panaszt hallanék, mert ha elkezdődik egy ilyen változás, akkor kialakul egy jobb osztályközösség, amiben együtt is tudnak dolgozni. Tehát az nagyon-nagyon sokat számít, amikor egy osztály eljut oda, hogy kölcsönösen segítenek egymásnak, és együtt dolgoznak, akár párba, akár kis csoportban, mert laikusabb módon magyaráz el egy gyerek a szomszédjának valamit, mint a tanár a katedrán. És a következőt szeretném kérni, hogy 2 percre forduljatok oda a szomszédotokhoz, és szedjetek össze legalább 4 dolgot, amit kivettetek észre magatokról, ami bizonyára rajta van a jegyzeteimen. Ugye azokat a dolgokat írtam fel, amit csináltatok, és a jó irányba megy. Legalább 4 dolog szomszéddal. Jelentkezem, 2 perc. Van egy olyan része az osztálynak, akik nagy örömmel részt vesznek a engedetlenségekbe, a rendetlenségekbe, vagy az ilyen kamaszos csintevésekbe, és az osztálynak a másik fele pedig ehhez partner, vagy éppen nem szól semmit, és nem reagál semmit. És ez okozhatja szerintem azokat a gondokat, amiről ugye most megpróbálunk majd valamit feltérképezni, illetve amiről a többi tanár is be tud számolni. Megpróbálnak egymásra odafigyelni, nem bántanák egymásra, nem benne ez az állandó marakodás.
Én tudom azt, hogy nagyon-nagyon teljesítményközpontú a mai oktatás, tehát ezt látom, és ez nekik is nagyon-nagyon fontos, tehát abszolút teljesítményorientáltak, de hogyha nem csak ez lenne, hogy csak az a megfelelő, aki teljesen kiváló, hanem akkor, ha más nem, akkor segítenénk egymást. Hogyha te nem vagy annyira jó, akkor segítek neked, hogy jobb legyen. Hogyha az osztályatokra gondoltok, akkor mit kívántok nekik? Mi lenne egy jó eredmény, amikor 4. év végén így visszatekintetek, és azt mondjátok, hogy egy tényleg jó osztállyá váltak? Akkor miről beszélgetnénk, mi alapján? Én békességet. Én békességet kívánnék neki, rettentően sokat marják egymást. Nagyon sokat, úgyhogy én nekem az lenne, tehát hogyha akkor szerintem az ő élményeik is úgy lenne, tehát nekik is akkor lenne sokkal élménygazdagabb az egész itt eltöltött 3 évük, ugye 3 éves nekik a szakképzés, hogyha ők is azt mondják, hogy egymás mellett, tehát jó élményekkel, jó hangulattal válnának el egymástól. Igen, az Eszter egy nagyon fontos pontra tapintott rá, hogy az egymáshoz való viszonyuk és az, hogy közösségként tudjanak együtt lenni, ez nagyon-nagyon fontos lenne. És miről vennéd ezt, miről látnád ezt így az idő folyamán, hogy közösségként tudnak együtt lenni? Hát először is kevesebb lenne a konfliktus, mert nagyon sok konfliktus van közöttük, ilyen apróságokban, hogy most kinyissuk az ablakot, vagy becsukjuk ablakot, tehát innentől kezdve csomó más egyéb téren is. És hát, hogy segítsék egymást. Most ezen dolgozom, hogy aki egy kicsit látják, hogy nehezebb neki, lemarad, hiányzik, hogy figyelnek oda egymásra, és segítsék egymást. Békesség, közösség. Hát igen. Én, mivel ugye a szakmát tanítom nekik, az szakmát, én azt szeretném, hogyha ebben mindenki megtalálná a kis számítását, és örömmel tudnánk ezt művelni, ezt a szakmát. Ugye azt mondja, hogy igen, ezt szerettem volna, ez boldoggá tesz, és hogy a munkahelyére majd a elkövetkezendő jövőben örömmel menjen, és ne kínok kínjával kelljen dolgoznia, mint cukrász. Hogyha valamiért mondok, amit ti is kitaláltatok, akkor kérem, hogy tegyétek fel a kezeteket, ezt észrevettem, hogy ezt már nagyon jól tudjátok. Kérem, tehát ha olyat mondok, amit ti is gondoltatok, hogy igen, fog mondani majd a Kati, akkor tessék jelezni. Feltűnt nekünk, hogy nagyon udvariasak tudtok lenni. Kérdezett valaki valamit, kapott rá választ, akkor hallottam ilyet, hogy köszönöm, vagy ha rátszóltak, hallottam ilyet, hogy oh, sorry. Többször is észrevettük, hogyha így elszabadult a nevetés, és ilyen nagyon sok nevetés volt, mikor újra komolyra fordult a dolog, mármint jött a következő feladat, akkor valahogy úgy tűnik, hogy abba tudjátok hagyni azt, ami nem tartozik oda, a munkához. Azt is láttuk, hogy nagyon sokáig, nagyon kitartóan csöndben voltatok. Azt figyeltük, amit a táblán. Őszintén szóval ezt nem vártam. Hát mi sem és olyan, mintha tudnátok azt szabályozni, hogy amikor önálló feladat kezdődött, először mindenki csöndben dolgozott, aztán vártam, hogy fölvettétek a kezeteket, és csöndben vártatok, ez szerintem nem semmi.
Arra készülünk, hogy ilyen megfigyelésből csinálunk még néhányat. Azért se árt, mert mind a tanár, mind a diákok szerint, maguk szerint messze magasabb szinten működtek együtt, mint máskor. De nem árt, hogyha párszor még jó okuk lesz ezt együtt elpróbálni, és újra meghallani azokat a részleteket, amikből ezt például egy kívülálló látja, vagy ők maguk látják. Úgyhogy még néhányszor figyeljük őket úgy, hogy mi jövünk kívülről megfigyelőnek. Utána abban bízunk, hogy ők magukat is kellően meg tudják ahhoz figyelni már, hogy nem is kell ez a külsős szem, csak a fókusz, hogy mi volt ma olyan, ami különösen jól ment. Hogyha veszünk egy ilyen skálát, itt van fönt a 10-es, és a 10-es az az óra, amiben teljesen együttműködtök azzal, ami történik, maximálisan odafigyeltek, egymást segítitek, egyébként erre nagyon sok példát láttunk, papírt adsz, tollat kapsz, javítót kapsz, csöndben vissza. Szóval, hogyha a 10-es az, hogy maximálisan odafigyeltek, együttműködtök, dolgoztok, és az alja skálának az 1-es, és az, hogy egyáltalán semmit nem csináltok. Akkor az, amit ma láttunk, nem az, hogy általában mit csináltok, hanem amire azt mondtátok, hogy most. Az hol? 8, 9, 8, én meghatom a 8, 9, akár 10-es, oké. És szeretnék hallani pár dolgot, amitől ennyi, és nem kevesebb. Tehát, hogy nem azt kellett most mondanom, hogy 7-es, hanem azt tudtátok mondani, hogy 8-as, vagy 9-es, vagy 10-es. Egész normális. Egész normálisak voltatok. Tanárnő szeretnék. És ettől? Tanárnőtől rendesen Ez a skála, ez egy olyan eszköz, amire vissza lehet térni. Magas értéknél kezdtünk, és azt gondolom, hogy ezt akár fenntartani se semmi egy ilyen magas értéket. És az a cél, hogy a diákok maguk tudják, hogy mitől lesz ez ilyen magas, vagy hogyha alacsonyabb, akkor ott mi minden történik már meg ahhoz, hogy nem még alacsonyabb. Úgyhogy ezzel lehet egy picit követni is a napi formát. Párszor még megfigyeljük az óráitokat, és megnézzük, hogy máskor most, igen, és más órák, és hogy máskor most mi mindent csináltok már ebbe az irányba. És mára meg nagyon szépen köszönöm. Ezt a módszert, hogyha van neki neve, akkor az a neve, hogy WOW, és leírva kétszer van V a végén. Working on what works, abból indulunk ki, ami már működik. Amit itt csinálunk az az, hogy megnézzük egy osztályban, amire inkább panaszkodnak mondjuk a tanárok, hogy mi az, ami már működik. Mert azt gyanítjuk, hogy minden helyzetben, legkésőbb akkor, ha bekapcsolunk egy kamerát, és azt mondjuk neki, most meg fogjuk figyelni, hogy mi az, ami már működik, akkor fogunk dolgokat látni, amik már működnek. És mihelyt világos képük van az embereknek arról, hogy néz az ki, meg például milyen, amikor azt csinálják, amit kéne nekik, vagy szeretnének csinálni, mihelyt világos képük van, sokkal könnyebb azt újra ugyanúgy csinálni. Amit én ide behozok ezzel, vagy mi ide behozunk ezzel, az egy nagyon flexibilis ötlet. Ez a megfigyelésnek és a visszajelzésnek az ötlete. A különböző alkalmazásaiban sok dolog történhet, és ezért is beszélünk a tanárokkal is, hogy ők mit szeretnének. Amit érdemes csinálni ennek a folyamatnak egy bizonyos szakaszában, és én remélem, hogy már az első alkalommal, hogy a gyerekeket is bevonni ebbe a megfigyelésbe. Enyém ezt mondom, hogy én fogok visszajelezni, de nem hagyom ki azt a lépést, hogy ők is nézzenek rá arra, ami történt, és gondolják meg azt, hogy ők mit jeleznének vissza. Tehát a gyerekeket is egyre nagyobb mértékben be szeretném abba vonni, hogy a saját viselkedésüket megfigyeljék, egymásét úgy is figyelik, és ki is hangosítsák azokat a darabokat, amik már mennek ezekbe a kívánt irányokba. Érdemes ezt többször csinálni, és aztán fokozatosan át is adni nekik a felelősséget azért, hogy mi történik aztán az osztályban. Tóth Maja nagyon szépen a dolgozat, nagyon ügyes. És nagyon jó jegyei is vannak ebben a 2 évben.
értetést megkérdeztük az igazgatót és az osztályfőnököt, hogy hova szeretnének elérni, mondjuk amikor végez az osztály 3-4 év múlva, és leírták azt, hogy milyen osztályközösséget szeretnének. Én akkor már úgy nagyjából biztos voltam benne, hogy ez menni fog. Tehát amikor felteszel egy ilyen kérdés, hogy mit szeretnél ezzel az osztállyal, és nem az a válasz, hogy ez is rossz, meg ez is rossz, meg ez is rossz, hanem az a válasz, hogy azt szeretném, hogy barátokként ballagjanak el innen, hogy ez egy jó közösség legyen. Tehát nem azt mondták, hogy mindenki kitűnően végezzen, és mindenki cukrász legyen a végén, hanem azt mondták, hogy baráti kapcsolatok legyenek, hogy figyeljenek egymásra, hogy segítsenek egymásnak, hogy ha valakinek nincs itt a könyv, akkor megosszák vele, tehát csak ilyen emberi kapcsolati dolgokra utaltak azzal kapcsolatban, hogy hol szeretnének elérni, akkor ez már így azért várható volt, hogy ebben egy ilyen program tud segíteni. Kerek kiskóval közé szépen befogjuk, azzal a fémmel, a csokis hajfémmel, tetejét oldalán, Amire izgalmas így fölhívni a figyelmet, vagy nem tudom, így inkább nem tudom, talán reflektort irányítani, hogy mennyi mindent tesz meg a tanár azért, hogy tanuljanak, képessé váljanak dolgokra, hogy mennyire igyekszik igazodni ahhoz, hogy milyen tanulási igényeik vannak, hogy értük van jelen. És ugyanígy a tanárok figyelmét is arra, hát együtt így irányítjuk, vagy a magunk figyelmét irányítjuk arra, hogy a gyerekek hányszor tesznek erőfeszítést abba, hogy bejárnak az iskolába, és ott tanulnak a sütésfőzéstől kezdve az adózáson át mindenről, és egyik óráról mennek a másikra, és hogy kemény erőfeszítést tesznek ebbe, illetve, hogy összekerül egy osztály, akik nem választották egymást, hanem az élet sodorta őket abba, hogy mi vagyunk egy osztály, és hogy csiszolódnak össze, és hogy alakítják ki azt a működési módot, ami nekik működik. Ez inkább egy felfedezés szerintem. Hát ugyanaz a skála, és a mai óra azt hova teszitek így magatoknak? Tehát, hogy ti mint osztály. Most légy nézzetek körül azért, hogy lássuk egymás kezét. 9,9. Hát olyan... Azt szeretném kérni, hogy szedjük össze néhány jellemzőt, ami egy 8-9-es órát jellemzi. Jó? Hogy néz ki az óra? Akkor is 8-9-es. Szembetűnő volt, ahogy az előző foglalkozás alkalmával észrevették a gyerekek azt, hogy a mi jelenlétünk az egy olyan segítő közeg számukra, ahol meg tudnak nyílni egymás irányába is. Ahol szépen tudják megfogalmazni az igényeiket és a céljaikat, és hogy közös víziókat is ki tudnak találni, és vannak olyan ötleteik, amik tényleg segítenek abban, hogy az iskolán belül és az iskolán kívül is közösségként tudjanak működni. És nekem van bizalmam abban, hogy ezek a felismerések segítek őket abban, hogy ha mi nem vagyunk itt, akkor is ezt tegyék. Alapvetően azt mondták el a gyerekek így a legutóbbi beszélgetésünkben, hogy nagy utat tettek meg, hogy egy balhés osztályból egy olyan osztállyá váltak, ahol vannak ugyan apróbb szócsaták, vannak konfliktusok, de már tudnak egymással kommunikálni, és időnként még vannak jó pillanataik is, ami korábban nem volt.
Szeretnénk veletek egy olyan, talán játékot is nevezhetnénk valamit csinálni, amihez riportereket keresünk. Ki az, aki szívesen vállalnak közületek riporter szerepet? Milyen pozitív dolgok változtak az osztályban? Hát azért csendesebbek lettünk szerintem. Kérdésem az volt, hogy január óta milyen pozitív dolgok változtak. 9 ember azt válaszolta, hogy nincs több veszekedés, meg balhé, meg verekedés. Csendesebbek a osztálytársak, meg jobban lehet egymással beszélgetni, meg hogy segítjük egymást, meg jobban odafigyelünk egymásra. Hát kaptunk egy nyugodtabb, türelmesebb osztályt, egy olyan közösséget, ami még ugyan formálódik, és vannak benne küzdelmek, harcok, hullámvölgyek, de már szerintem olyan kilengése, olyan mély pontja nem lesz a dolgoknak, mint amiket első fél évben tapasztaltunk. Sokkal nyugodtabb, kiegyensúlyozottabb úgy általánosságban a légkör az osztályban, ez egyértelmű. Nem reagálnak annyira indulatosan és hevesen olyan dolgokra, amikre korábban óriási nagy feszültséggel és indulattal reagáltak. És én úgy látom, hogy a tanárok felé és egymás felé is változott pozitív irányba a viszonyuk. A tanárok felé én azt érzékeltem, hogy sokkal artikuláltabban meg tudják fogalmazni az esetleges kéréseiket, kérdéseiket, és megfelelő formában tálalva tudnak előállni egy esetleges kéréssel. Egymás felé pedig azt érzékelem, hogy egyértelmű, hogy toleránsabbak. Milyen ez a erdei gyümölcs? Így van. Jó, tehát gyümölcsöt tudnánk azért felsorolni. A tanfolyam óta, amikor ugye találkoztunk és elmentünk egy pár tanárkollégával, azóta azért az ember agyal rajta, gondolkozik, és kellett azért egy szemléletmódváltás, egy gondolkodásbeli váltás, hogy valóban ezeket a gyerekeket ne csak mindig fenyítsük, és mindig rosszat kapjanak, hanem jót is. És ez elgondolkodtató volt, hogyha megnézzük a bizonyítványokat, vagy a beírásokat, akár ellenőrző belnaplóba, nagyon kevés a dicséret. Viszont ha valakivel probléma van, egyből írjuk, vágjuk, nyírjuk őket. Ezen szeretné változtatni? Ezen én mindenképpen.